Szeretettel üdvözöllek! A nevem Jós István, és először is boldog új évet. Ez így rögtön a kezdés. A második pedig, hogy ez most nem kérdezfelelek, folytatom majd azt is, hanem itt az új év, új lendület, és új sorozatot kezdek. Ennek az első alkalma, első adása ez most, és az új sorozat neve az, hogy ego jóga. És rögtön így is szeretném kezdeni egyébként ezt a sorozatot, hogy a mai téma az, hogy a válság jó. És ugye én egyszerűen csak, tényleg kicsi hátteret kell hozzáadjak, én egyszerűen csak én úgy kerültem ebbe a helyzetbe, hogy videókat csinálok, hogy én csak nagyon sokat láttam. Nagyon sokat kínlódtam a saját életembe, a mintákkal, önismerettel, aztán önmeghatározással, hogy én ki vagyok, férfinő kapcsolattól, hogy ez hogy működhetne jól, hogyan élhetek én egy boldog, teljes emberi életet. Ezzel én magam nagyon sokat kínlódtam, és mivel én ezt egy ilyen transzparens módon csináltam, hogy én írtam erről folyamatosan, amíg nekem a kihívásaim voltak, majd egy ideje már videókat készítek erről, sok és egyre több ember fordult hozzám, tisztelt meg a bizalmával, osztotta meg a saját történeteit. És vannak ilyen alapvető megértéseim, talán itt tudom mondani ezzel kapcsolatban, és ez az ego jóga sorozat, ez most erről fog szólni. És ezek között, amit a név is kifejez, az egyik legfontosabb, legalapvetőbb megértés, az, hogy nézőpont dolga. Nézőpont dolga. Én nagyon érdekes módon azt látom, hogy hogy az élet jó vagy rossz, hogy valamit élvezünk vagy szenvedünk közben, az azon múlik, hogy mit remélünk, az azon múlik, hogy mit várunk, az azon múlik, hogy hogyan látjuk ezt a helyzetet, hogy hogyan fordítjuk saját magunk számára. Azt látom a saját életemben, meg tényleg sok száz ember életében, akik nálam megfordultak, hogy az élet eseményei, vannak nyilván szélsőségek, de alapvetően általában az igaz, hogy az élet eseményei nem jók vagy rosszak, hanem egyszerűen csak események. És az, hogy ezt aztán én jóként vagy rosszként élem meg, az kifejezetten rajtam múlik csak, azon, hogy én mit reméltem. És ahhoz képest, amit én remélek, ha az elvárásaim magasak, és valami nem olyan jó dolog történt, az nyilván csalódás. Ha nem voltak túlzó elvárásaim, és valami fantasztikus dolog történt ahhoz képest, az nyilván öröm, de igazából ez sokkal inkább szól az én pillanatnyi állapotomról, meg az én elvárásaimról, mint az élet konkrét eseményeiről. És azt látom, hogy az ember hozzáállása, tehát ezeknek a kínlódásoknak, válságoknak, kihívást jelentő helyzeteknek a megoldása kivétel nélkül minden esetben az, hogy az ember hozzáállása változik. Másképp mondva azt, hogy hozzáállás, az változik, hogy én mit gondolok a helyzetről. Nem a helyzet maga változik meg, hanem az változik, hogy én mit gondolok a helyzetről. És ez ilyen egészen szürreálisan fontos kulcs, ezt találtam én a boldog, derűs, teljes élethez, hogy ha egy helyzet adódik, akkor nyilván bosszankodhatok fölötte, hogy így basszus, meg a francban, meg elhagyott, meg megcsalt, meg kirúgtak, meg elbuktam, meg nem lettem sikeres, vagy mindegy mi. Szabad ezen mindig bosszankodni egyrészről, de másrészről meg az látszik, hogy, és gondolom ez minden ember életében, ez így, akikkel így beszélgetek, tehát feltételezem, hogy a te életedben is ez az igaz, hogy visszatekintve olyan könnyen látni ezeket a helyzeteket. Tehát ha visszagondolsz 1-2-3 évvel ezelőtti kihívásokra, akkor valahogy olyan sokkal egyszerűbben nyilvánvaló az, hogy ez miért volt így jól. És ugye a művészet az, hogy tudom az élet aktuális eseményeit is úgy nézni, mint hogyha 1-2-3 év távlatából néznék rájuk vissza. Segít ebben az emlék, azt látom, hogy segít visszaemlékezni olyan helyzetekre, amikor azt gondoltam, hogy a világ vége, mert egy jóságos ég mi történt, és ehhez képest valahogy mégis jobb lett. Ugye az a megfigyelésem, hogy igazából az emberek talán ez egyik legnagyobb különbség köztünk az, hogy vannak, akiknek kevés ilyen emléke van, mert nagyon hosszan tudnak élethelyzetekhez ragaszkodni. Amit szoktam úgy mondani, hogy az emberek egy nagy része örül, hogy felállt, és így kapaszkodik két kézzel a járókába, és nem hajlandó elmozdulni, mert retteg attól, hogy ő segre fog esni. Míg az emberek egy másik része meg megtanult járni, és a megtanult járni alatt azt értem, hogy megtanulta az élet kihívásait kezelni. Megtanulta azt, hogy
hogyha én fenékre estem, az nyilván elgondolkodtató a tekintetben, hogy hogyan járok egyrészt, másrészt amikor épp a fenekemen ülök, akkor szétnézve még egy csomó mindent lehet találni is. Úgyhogy ez az első videó, ez tudom, hogy ilyen rettentő nagy közhelyek gyűjteménye részben, de mégis talán jó évkezdés is ez, hogy azt látom, hogy a válság mindig lehetőség, de hogy így mindig. És tehát ez egy ilyen örök tény, hogy a válság lehetőség. És hogyha másképp mondva ugyanezt, hogyha ezt figyeltem meg magam körül, hogyha az embereknek valami kihívást jelent, vagy akár szenvedést jelent, ott a nézőpont a kérdés. Hogyan tudod másképp nézni? Hogyan tudsz játékot csinálni belőle? Hogyan tud ez egy ilyen izgalmas, felfedező kalandjáték lenni akár? A válságot szoktam emberekkel beszélgetve úgy is magyarázni, hogy a válság végül egyfajta szabadulószoba. Mindig csak. Sokan fizetnek ezért, hogy szabadulószobába mehessenek, és játsszassák azt, hogy oldom meg ezt a helyzetet, hogy jövök ki ebből. A válság is ilyen. Bármi, ami kihívás, bármi, ami szenvedést okoz, bármi, amin változtatnék, bármi, ami nem jó, bármi, ami elmúlt, elavult, vagy amit remélek elérni, az igazából az mindig egy kihívás csak. És a megfigyelés, hogy mindig van megoldás. Mindig. Mindig van út, mindig van megoldás. A kérdés az az, hogy a szabályokat jól érted-e, meg a szabályokat, hogy az ember jól ismeri-e. Ugye a válság tényleg egyrészt lehetőség, de másrészt meg sokan próbálnak, és szabaduló szobákra is igaz, hogy sokan próbálnak így valahogy mindenképp én megoldom alapon hozzáállni ezekhez a helyzetekhez, és pedig annyival sokkal könnyebben is lehet. Mondom ezt én, aki szintén ilyen voltam, hogy na majd én rájövök. És aztán a kapcsolódások hozták a válaszokat el, úgyhogy ez az első videó tényleg most itt véget ér, mert az idő is elmúlik, szeretném ezeket röviden tartani, de hogy tényleg talán a lényeg az ennyi, hogy a válság az jó, a válság megoldása mindig nézőpontváltás, de megtalálni azt, hogy hogyan nézhetem ezt másképp, miképpen lehetőség. És a harmadik, ez a legutolsó gondolat, hogy mindig van segítség. Mindig van. Mindig van olyan ember, aki valami hasonló élethelyzeten már átment. Nyilván eltér, mert ő máshogy élte meg, vagy az ő élethelyzetének a részletei, a tényei különbözőek, de hogy nem kell egyedül megoldani ezeket a helyzeteket. Ez ilyen lenyűgöző fontos, úgyhogy tényleg így a boldog új évet mellé kívánom azt, hogy lásd azt, hogy a válság lehetőség, találj bátorságot ahhoz, hogy megpróbáld ilyen ördöglakat módjára, vagy szabaduló szoba módjára kibogozni azt, hogy mi is a lehetőség ebben a válságban, és nagyon jó lenne, minél több embernek átmenne az, hogy segítséget kérni nem ciki. Sőt, segítséget nem kérni megdöbbentően nagy, mazochista, önsanyargató hülyeség. Nagyon sok helyen van segítség, lehet egyszerűen csak egy munkatárs, vagy egy ismerős, vagy egy családi kapcsolat, akire úgy érzed, hogy neki van hasonló élmény, akivel beszélgetnél. Vannak szakértők, akihez fordulhatsz, meg tényleg egyre több internetes oldal, köztünk a miénk, ahol online kurzusok, meg ilyen egyéb tanácsadói formák között válogatva, de hogy van segítség, nem vagy egyedül ezzel, ami a kihívás. Úgyhogy így az ego jóga alapjai talán ezek, hogy az indulásnak az alapfeltétele az, hogy ne azt lássam, hogy a világ összefogott ellenem és elgáncsoltak, hanem azt lássam, hogy nem futok, vagy nem járok még elég stabilan. Nagyon fontos látni és észrevenni az önmagunk művelésére a lehetőségeket ezekben az élethelyzetekben, amik szenvedést okoznak, és minél többet gyakorlod ezt, annál jobban fog menni. Mondom ezt a saját példámból is kiindulva, hogy régebben tényleg konkrét hónapokat tudtam eltölteni abba, hogy így kínlódom, mert valami nem úgy alakult, vagy nem tudom, hogy most mit csináljak vele. És aztán ez hetekre lement, meg napokra, és márig vannak ilyen helyzetek, de jellemzően sokkal gyorsabban, tehát ilyen órák, olykor percek alatt ki lehet ebből az élethelyzetből jönni, egyszerűen csak a lehetőséget kutatva, hogy oké, akkor ez most egy kihívás. Mit tehetek? Mi a megoldás? Mi hozhat változást?
Mit nézek esetleg rosszul? Mi az, amiről én azt gondoltam, hogy én ezt szeretném, mert nekem ez jó, de lehet, hogy mégsem így a legjobb. Milyen más utak adódhatnak. Úgyhogy ez az Ego Yoga sorozat, ez most erről fog szólni. Ilyen helyzeteket nézzünk majd sorra, és az, hogy jó munkát mindenkinek, az nem változik. Az itt is ez a búcsú, tehát, hogy boldog új évet egyrészt, és másrészt meg jó munkát mindenkinek, mert a boldogság az boldogság munka, és az is marad, de ez egy következő videó témája lesz majd. Jó munkát mindenkinek!